A Kongói Demokratikus Köztársaság 85 millió lakosával a szubszaharai régió harmadik legnépesebb, Afrika második legnagyobb területű országa. Ásványkincseit, mezőgazdasági és energetikai lehetőségeit tekintve pedig a világ egyik leggazdagabb országa. 80 millió hektár termőfölddel rendelkezik, és több mint 1100 féle ritka fém és ásványi anyag bányászható a területén. Lehetőségeit tekintve Afrika egyik leggazdagabb országává, és így a kontinens gazdasági fejlődésének, növekedésének motorjává válhatna. A korrupció és a rossz vezetés következtében azonban az ország egyelőre nem képes a lakói javára fordítani természeti kincseit. Ebola járványok, infláció, etnikai és politikai konfliktusok nyomorítják meg a világ egyik legszegényebb országát. Az elején úgy indultam el, hogy nagyon nagy a szükség, és tényleg segíteni kell, és valamit kell csinálni. De hogy pontosan mi lesz az, hogyan, stb. Arról nem tudtam sok mindent. Volt ez a vágy, hogy akkor látom, hogy micsoda nagy szükség van, én megyek. Az itteniek, ők nagyon tudatában vannak annak, hogy egészségügyi ellátásnak bizonyos területei nagyon-nagyon gyerekcipőben járnak, vagy egyáltalán nincsenek lefedve. Ilyen például a szemészet. Minden, ami specialitás az ilyen, a fogászat, a fülorgégészet, az urológia, kardiológia, pulmonológia, stb. És a szemészet azért egy elég nagy terület, habár csak egy kis szervről van szó, de az itteniek szokták mondani, hogy ugye a látás az az élet. La vue, c'est la vie. Ugye így mondják, és ez teljesen igaz, és ezt ők nagyon érzékelik, hogy ha valaki megvakul, akkor ugye az egész élete van válságban. Dr. Hardy Richárd szerzetes szemorvos Kabindában, közössége a katolikus 8 boldogság közösség által fenntartott kórházban kezdte misszióját 1995-ben. 1996-ban kitört polgárháború frontvonala Kabinda mellett húzódott, de Richárd doktor tovább folytatta a megkezdett munkát. A vidéki körülmények később már nem adtak elég lehetőséget arra, hogy az ottani személyzet több embert ellásson. Így 2006-ban bérelt házakban indult el az új személyzeti centrum ideiglenes körülmények közt Budzsimáj városában. Célja, hogy a környék 8 millió betegét még 2 távolabbi centrum megnyitásával együtt valóban el tudják majd látni, miközben a klinikák önfenntartóvá válnak. A Szent Rafael szemklinikán a szürkehályog eltávolításán kívül olyan műtéteket, beavatkozásokat hajtanak végre, amit egész Kongóban nem tudnak máshol nyújtani. A jó segítség az a valós igényt és a szükséget célozza meg. És ez kézenfekvőnek tűnik, de sajnos nem az. Nagyon sok olyan nemzetközi, főleg nyugati humanitás program van, ahol a minisztériumi irodáiból próbálják kitalálni azt, hogy mire van szüksége a támogatottnak. Mi ezt nem tesszük, azért jöttünk el egy ilyen tekintélyes kormányzati, politikai és egyházi delegációval Kongóba, bizonyos szempontból a világ végére, hogyha nagy metropoliszokat nézzük, egyébként kockázatot is vállal, hogy el tudjunk menni ezekhez az emberekhez Budzsimáiba, és meg tudjuk kérdezni azt, hogy mire van szükségük az életben maradáshoz és a helyben való megmaradáshoz. Amikor itt elkezdtük, itt Budzsimájban konkrétan, akkor hatalmas nagy tömegek jöttek az elején, és aztán szépen lassan megszokták, hogy itt vagyunk, és tudják, hogy itt vagyunk állandóan. Tehát most ez a nagy első ilyen nagy nyomás az már beállt egy ilyen állandó, stabil szintre, de nagyon ismertek vagyunk, úgyhogy ők nagyon örülnek neki, és ezt mindenütt mondják, számtalan helyen, hogy milyen jó, hogy itt vagytok, és hogy ez nekünk micsoda nagy ajándék. Felmértem itt az évek során, hogy ugye mekkora területet tudnánk mi lefedni, ha már sokkal többen lennénk, ha már tényleg jobban tudnánk kisugározni.
ezt most csak nagyon kis százalékban tudjuk véghez vinni. Most ez 3 megyényi területet jelent. Van a Szankuru megye, van a Kabindai, Lomami megye, és van a Muzsimai, Kelet-Kasszai megye, és ez a 3 megyényi területen van 8 millió ember. Ez egy rettenetes kihívás. Amikor felmértem, és ahogy egyre jobban ismerem, az ember talál helyben olyan ápolókat, akiknek egész jó szakképesítése van. Tehát a mostani fejlődésnek egyik lépcsője az, hogy ezeket tudjuk bevonni az ellátásba, és ezekkel együtt kezdünk dolgozni, és ők is örülnek, mert mi úgy ajánljuk meg az együtt dolgozást, hogy akkor őket anyagilag is támogatjuk, és akkor ők sokkal jobban tudnak dolgozni, sokkal hatékonyabban tudnak előkészíteni missziókat. Miről van szó? Arról, hogy ha ők nem tudnak operálni, ugye, nem tudnak, nem mernek. Aki mer, az kipróbálta, és előbb-utóbb abba adja, mert szemhez nyúlni azért az nagyon-nagyon kényes, és ahhoz felszerelés kell. Így egyre több olyan emberünk van a távoli vidékeken, akik meg tudják szervezni, hogy mi oda menjünk. Ott elhelyezkedünk a kórházban, és 1 hét, 2 hét, 3 hét, 4 hét, attól függ, hogy mekkora missziót nyitunk, alatt tudunk minél több beteget látni és megoperálni. Azért nehéz azt mondani, hogy én egy nagy centrumot itt nyitok, és jöjjön mindenki ide, mert az utazás az rendkívül körülményes. És egy innen 600 kilométerre élő bácsikának vagy nénikének azt mondani, hogy jöjjön be Buzsimájba, soha nem fog bejönni, mert annyira messze van, fél is tőle, mert itten bizonytalanságba jön, anyagilag sem fogja bírni, sem az utat, sem utána, fél tőle, hogy majd mit kérnek tőlem ott, még akkor is, ha azt mondom, hogy ingyen lesz esetleg, még akkor sem jön. Úgyhogy ezeket a távoli missziókat muszáj csinálni, de ez egy állapot, hogy most csináljuk a távoli missziókat, és előkészítjük azt, hogy legyenek olyan pontok, ahol beindul egy bizonyos munka, ami hát a több rétegű. Az egyik réteg az, hogy ugye felkeresni a kataraktás betegeket, aki vak, és tényleg meg tudjuk operálni és lát utána, illetve egy csomó megelőzhető betegséget felkutatnak, és akkor őket is elkezdjük kezelni. És hogy utána mi itt orvost képzünk szemésznek, és őket akkor kihelyezzük ezekbe a kórházakba. Elég hosszú távon tudunk most programot beállítani. Érzékeljük, minduntalan mondják és köszönjük, és hát hívnak. Hát az is egy jel, hogy állandóan hívnak távolról, hogy itt és itt várnak minket. Ami ugyanakkor nehézség is, mert egyszerre több helyre most még nem tudunk menni, de talán majd ez is lesz. Mi nem hiszünk már abban, hogy ha egy adományt egy nagy nemzetközi szervezetnek, egy ügynökségnek adunk át, akkor az adomány az teljes egészében meg is érkezik azokhoz, akik szenvednek, vagy akár életveszélyben vannak. Azt tapasztaljuk, hogy akár a 30-40%-át is elviszik úgynevezett adminisztrációs költséggel a köztes szereplők. Ezért szerintünk a jó segítség az magát a szükséget szenvedő közösséget támogatja, nem pedig a nagy ügynökségeket, és ehhez is tartjuk magunkat a kongói programjaink során, és hogyha el tudunk indítani Kenyában is programokat, akkor itt is ez lesz a támogatási alapelvünk. Tudják rólunk, hogy a katolikus egyházban dolgozunk, a katolikus egyház egészségügyi programjának egy része vagyunk, tehát ezt mindenki tudja. De nem szeretem ezt így kiragasztani. Nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy jól tegyük Jézus nevében, amit teszünk, és aztán a többi az mellette van. De ezt ők tudják, mert a kocsinkra is eleve föl van írva. A klinika neve a Szent Rafael, ezt csak katolikusok szoktak ilyen szentes nevet adni, úgyhogy ez egy magától értető dolog náluk. Az Úr nem úgy ad, hogy kérem, és hip-hop itt van. Tapasztalatom szerint, amikor kapunk, akkor mindig pont annyit kapunk, amennyi szükséges. Itt megnyílt 2006-ban a kis centrum, amikor elkezdtük nagyon kicsi dolgokkal, magyarországi segítséggel, ahol a kis magyar adakozók, akik minden hónapban vagy minden fél évben tudnak adni. Elképesztő, ugye, hogy valaki nyugdíjából arra gondol, hogy itt Afrikában Richardnak a betegeit támogassa, az fantasztikus. És csomó olyan segítő néni bácsi van, aki nem is mondja meg, hogy ő kicsoda. Csak tudjuk, hogy Bihar-Keresztesről, távolról jött, onnan, ahonnan a családunk ugye származik. Azt hiszem, nekik fontos az, hogy ez tényleg ide jött, és ezt tényleg hűségesen használjuk fel az itteni helyi embereknek a javára. Ez egy nagyon nagy segítség volt nekem az elején, és ez tartotta fönn az egész szemészeti centrumot egy jó ideig.
Ez a program ez nagyon fontos. Hardy Richárd, magyar szemorvos és katolikus misszionárius, az én meglátásom szerint egy nemzeti és egy humanitárius hős, ennek a területnek egy hőse, úgyhogy nem is tudnak róla sem Magyarországon, sem a nagyvilágban az emberek közül nem ismeri. Több mint 20 éve költözött a dél-kongói Mbuji-Mayiba, és felépített a semmiből és magánadományokból egy olyan szemklinikát, aminek a praxisában 8 millió ember tartozik, és évente több ezer ember látását is, és az életét is mentik meg. Ezért nagyon méltó és helyes támogatási célnak tekintem a Hungary Health program szempontjából is. Nekünk megtiszteltetés, hogy ezt a programot támogathatjuk. Megható és csodálatos ez a fogadtatás. Önök megköszönték nekünk, a delegációnak ezt az adományt, de nem a delegációtól kapják az adományt. Megköszönték a magyar államnak az adományt, de nem a magyar államtól. Nem is a Hungary Health programtól kapják ezt az adományt. Ezt az adományt a magyar emberektől kapják, akik testvéreként tekintenek önökre. Magyarország messze van innen. Ez egy olyan ország, aminek nehéz történelme volt, és sokszor szenvedett a népe nélkülözést. De a magyar ember az olyan, hogy a kevésből is ad. És a programunk keretében a magyar emberek adománya azokat illeti, akik képesek magukért is tenni. Önök, akik itt vállalnak szolgálatot, pedig hősök, a szeretet hősei. Isten áldását kérem a szolgálatokra. Nous demandons la bénédiction du Seigneur sur votre travail, sur vous. Amen. Amen. Ceux qui nous ont offensés, ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui A magyar kormány 1 millió eurós támogatásából fog felépülni az az épületszárny, melyben az új műtő kap majd helyet. A támogatásból a klinikának eszközvásárlásra is lehetősége nyílik. A klinika nemrég elkészült új épületrészeit Bernár Kaszonda, a Buzsi-Mayi egyházmegye püspöke áldotta meg. Megszületett ez az álom, hogy akkor legyen egy saját intézményünk, amit saját olyan telken tudunk megépíteni, ami már a miénk. Lépésről lépésre úgy láttam a Jóisten kezét, ahogy segített, hogy az első telkek meglettek, utána azt összeolvasztottuk, utána beindult egy kisebb építkezés, aztán az egyre nagyobb lett. Lett egy terv, amit a gyerekkori osztálytársam, a Varga Nóri tervezett meg, és teljesen önkéntes munkában átadott nekünk. A tervnek bizonyos részei kezdtek megvalósulni. Ebben a tervben van a műtő, ami az egyik központi és nagyon nagy struktúra, egyik legköltségesebb kiadás lesz, és hogy ezt most a Hungary Health programban tudjuk megépíteni, illetve a belevaló műszerfejlesztést azt szintén meg tudjuk csinálni, ez fantasztikus nagy erőrelépés lesz. Parancsolj. Nekem ezt le kell venni, mert nem látok. Csinálja ki? Mondom, Akkor a retina sebészethez van még más, ami hiányzik, fagyasztó, tehát a retinát azt fagyasztani szokták.
az ilyen kis heggesztést csinál, tehát az fontos, az nekem nincs, és az, ha az lenne, biztos, hogy sokkal több sikerünk lenne. Tehát van egy csomó olyan műszer, ami már is listán van. De maga az épület, az nyilván ugye az ebből a Hungary Health pénzből lenne, és plusz akkor ezek a mondjuk úgy, hogy drága műszerek, vagy plusz a drága műszerek, plusz valószínűleg egy autó, hogy a távoli missziókat azt tudjuk ugye jobban ellátni. Tudnék, a mostani autónk az már majdnem 10 éves, és hát kezd szétesni, ugye az itt a héttakon az igen. Tehát akkor nem csak Buzsimárban lenne magyar műtő, hanem az egész környéken. Hát igen. A személyzet terén is, ahhoz, hogy sikeresen tudjál dolgozni, nagyon sok apró dolognak kell működni. Otthon is, na most itt ez azért még nehezebb, mert itt nincs áram, nincs víz, ezekkel is kell küzdeni, harcolni nap mint nap. Ezért nem is lehet azt mondani, hogy idejövök és fél év alatt nem tudom, mindent fogok csinálni, mint te tényleg hosszú távon évek, meg 5 évek, meg 10 években kell gondolkozni, hogy ezt fejlesztem, és aztán a gyümölcs az egyre jobban gyümölcs lesz. Tehát ahhoz, hogy én szürkehálót tudjak operálni, ahhoz kell energia, szünetmenteseket kell betenni, meg több generátor is kell, ami, hogyha az egyik véletlenül leáll, akkor a másik is be tudjon kapcsolni, stb. Napenergia szisztéma, stb. Akkor kell egy stáb, aki melletted van, és ez tényleg egy nagyon komoly csapatmunka, ahol a sterilitás az tényleg biztosított, az előkészítése a betegeknek az is jó kell legyen. Annyira gyorsan csináljuk, és annyira sokat kell operálni, hogy én nem ismerek minden beteget, nem látok minden beteget előtte, úgyhogy azt egy ápoló figyeli, és jelöli meg a betegnél, hogy melyik szemet kell operálni. Ő is tévedhet, időnként van olyan, hogy rosszul címkézte meg, és akkor időnként a műtőasztalon derül ki, hogy hopp, nem ezt a szemet kell. Itt a 20 év alatt már az ember rájött, hogy kell dolgozni az afrikaiakkal, és akkor próbálja ezt csinálni. Az álomnak a vége az az, hogy itt tényleg egy olyan stáb fel tudjon állni, amelyik jól képzett, amelyik már egyedül is tudja nem csak a rendelést, meg nem csak a szemüvegfelírást, szemüvegkészítést, hanem a műtétes részét is végezni a dolgoknak, akik így globálisan látják, hogy nem csak Buzsimájban és nem csak ebben a klinikában kell jól dolgozni, hanem kell kisugározni észak felé, kelet felé, dél felé, és ami a vége, hogy anyagilag is lássák, hogy érdekük, hogy ezt a klinikát, ezt a centrumot ők hűségesen tudják kezelni, ugye? Mert hogyha lenyúljuk a pénzt jobbra-balra, hát az baj, az nagyon nagy baj. Már van egy nagyon jó rendszerünk, ami működik, de hogy ez még jobb legyen. Nagyon figyelünk arra, hogy válogatjuk meg az orvosokat, ápolókat, akiket felveszünk, hogy helybéli legyen, akiről tudjuk, hogy szeretne itt maradni, itt élni, mert ezáltal ugye kiképezzük, a kiképzés alatt ugye investálunk bele egy csomó energiát, pénzt, és hogy hát nem menjen el mondjuk Kinshaszába azért, mert ott több az aszfalt, hanem maradjon itt sokkal nyugisabb az élet is, helyzet is, és ezáltal a klinikát azt tényleg tovább viszi. 6 hónapja, most már nem én vagyok az igazgató, hanem egy afrikai, az orvosigazgató, úgyhogy, és ez nekem nagyon nagy öröm, hogy ő átvette, nagyon jól csinálja, sokkal jobban, mint ahogy én próbáltam. Megkérdezzük, hogy miben tudunk segíteni, meghallgatjuk a választ, és az esetek szinte 99%-ában az a válasz, hogy azt kérik tőlünk, hogy segítsünk nekik megmaradni őseik földjén, a szülőföldjükön, ne kelljen elindulniuk, akár Európa, akár más régió felé, ne kényszerüljenek migrációra, úgyhogy szerintük a jó segítség az, ami ezt az igényt teljesíti. Én nekem meggyőződésem, hogy egy afrikai, ha el kell vándorolnia innen, az neki egy katasztrófa. Ő nem azért megy, mert hogy hanem valami nagyon komoly baj van a háttérben. És hát ha itt tudunk segíteni, itt tudunk megteremteni egy jobb világot, akkor tegyük, mindenképpen tegyük. Érdemes. Anyagilag is sokkal jobban megéri a helybe vitt támogatás, mint hogyha
Megpróbáljuk integrálni az Európába érkező migránsokat. Abból a pénzről, amiben egy Európába betelepülő migráns családnak Európában egy házat föl lehet építeni, abból a pénzből Szubszaharai Afrikában 10 házat föl lehet építeni, és mindenki jobban jár, mert ők meg tudnak maradni a szülőföldjükön, ránk meg nem nehezedik a migráció nyomása. 22 éve itt él Afrikában, és hát jókedvű, vidám, életre való. Én hiszem, hogy ő már most boldog. Az egyház, mikor valakit boldogá avat, akkor igazából azt ismeri el, hogy igen, ez az élet, ez hogy mondjam. Hát én imádkozok, hogy tényleg Richard testvérünk 21. század misszionárusa, szentje legyen, példaképe legyen nagyon-nagyon sok fiatalnak. Persze őt nagyon leköti az itteni munka, most éppen kórházat épít, évente több ezer szemműtétet végez, tehát naponta több mint 10 jut, és ez egész komoly, komplex folyamat, és bizony nem könnyű. Tehát, hogy nehéz, vagy nem is tudom, szabad egyáltalán elszakítani ettől a munkától, de büszke örömmel körbehordoznám Erdélybe is, és Magyarországon is, hogy lám. Nem igaz az, hogy a mi keresztény hitünk annyira elsatnyadt. Ez tulajdonképpen a magyar emberek és a magyar kormány szándékát hitelesíteni, hogy idejönni, ott, ahol tényleg gond van, baj van, nehézség van, és ott segíteni helybe. Természetesen nem fogjuk Afrika problémáit megoldani, de magunkét hozzá tudjuk tenni, és Magyarország olyan helyzetben van, hogy karakteresen, érthetően, láthatóan kell fogalmaznia, mert felelősségünk van. Az Afrika keleti partján fekvő 50 milliós Kenyában 2011 óta több száz ember veszítette életét dzsihadista csoportok terrortámadásai miatt. A legaktívabb szervezet az Al-Qaida terrorhálózat tagjaként az Al-Shabaab milícia, amely az elmúlt évek legvéresebb mészárlásaért is felelős. 2013-ban például 60 embert öltek meg egy Nairobi bevásárlóközpontban. 2015-ben 147 embert gyilkoltak meg egy egyetem megtámadásakor. 2019 elején pedig 21 emberrel végeztek egy fővárosi hotelben. Kenya azután vált az iszlamisták célpontjává, hogy 2011-ben a szomáliai hadsereggel közösen próbált meg fellépni az északkeleti határon és a tengerparton aktív terroristák ellen. Ettől kezdve a szélsőségesek a muszlim Szomália meggyalázójaként tekintettek Kenyára. A keresztények különös veszélynek lettek kitéve, amiben a robbantásos merénylettől kezdve a késes és fegyveres támadásokig, illetve templomok felégetéséig minden beletartozik. Kenyába azért érkeztünk, hogy felmérjük azokat a helyszíneket, amiket érdemes lehet bevonni a Hungary Helps program támogatott projektjei és célkitűzései köré. Olyan helyszíneket keressünk, amelyik alapvető humanitárius célkitűzéseinket segítenek teljesíteni, tehát emberéleteket szeretnénk menteni itteni jószolgálati partnerek által. Másrészt teljesítik azt a politikai célkitűzéseinket, hogy a migrációt mérsékeljük, hogy a Dél-Szahara alatti, a szubszaharai régió az Európába irányuló migrációnak egy nagyon fontos kiindulási régiója. Mi úgy gondoljuk, hogy nem a migrációt kell támogatni, hanem éppen, hogy segítségnyújtással a helyben maradást kell támogatni. És a harmadik ilyen fontos prioritási vonal az, hogy erősítsük meg a keresztény közösségeket, mind Kongóban, mind Kenyában. Afrika problémái nem tudjuk, hogy megoldható-e.
az én életembe, a mi életünkbe, amit lehet, meg kell tenni, és úgy, ahogy. És szerintem ezzel nincs itt filozofálni, mert ilyen alapon leülhetünk, és nem csinálunk semmit. Tehát az világos, hogy ha nem segítünk, nem jövünk ide és nem segítünk itt, akkor ők fognak jönni. Ez ilyen egyszerű, de mindenkinek az élet rövid, és abba kell azt megtenni, amit lehet. A Hungary Health programnak egyik jellegzetessége, ami megkülönbözteti sok más humanitárius kezdeményezéstől, méghozzá az, hogy mi mindig megtaláljuk azt a helyi partnert, amely képes változást elérni a humanitárius fronton, és utána közvetlenül támogatjuk. És úgy támogatjuk, hogy nagyon erősen támaszkodunk a keresztény egyházi hátterű szervezetekre, mert látjuk azt, hogy néha olyan erős és fontos a szerepük az afrikai társadalmakban, hogy még a hatóságok, a kormányzatok szerepét is átveszik a szociális ellátásoknak a biztosításában. Ami a remény táplálja az én szívembe az, hogy ezek az emberek nagyon szeretik a Jóistent. Meglepő, több szertartáson is részt vettük, hogy milyen vidáman tudnak énekelni, táncolni. Hát itt egy szentmise 2-3 óráig tart. Igazából, aki meg van keresztelve, az mindenki megy szentmisére, és hát látni azt, hogy mekkora áhítattal, szeretettel vesznek részt ezeken a szertartásokon, hát nekem, mint katolikus papnak, ez igen, hát nagy öröm volt. But I'm not the second star in the world. I like to start very much. Okay, look my friend here, you swim. But you be, then you know that we come. My name is Charles Tomorrow. Aki nem misszionárus, az jobb, hogyha otthon marad a szülőföldjén, és hát ott a népének gondjait, bajait fölvállalva, feladatokat megoldva éli életét. Tehát mindenképpen én úgy gondolom, hogy buta dolog lenne egy nagy fakalánnal a nagyvilágot jól összekutyulni, hanem az kell, hogy mindenki a maga drága szülőföldjén, ahol az Isten őt megalkotta, megteremtette, megálmodta, az ő őseinek a temetője, ahol van, ott ő élje szépen az életét, és hát bontakoztassa ki saját magát, építse Isten országát. Úgy érzem, hogy minden szegénység, minden gond, minden probléma ellenére Afrika remény országa. Én nagyon sokszor jártam ilyen nyomorúságos helyeken, de olyan szegény nyomornegyedekben, amiket itt most láttunk az út során, ilyet nem igen láttam. Némi hasonlóságot, kisebb kiterjedésűt igen, de ilyen töményen, és talán az is, hogy ilyen bemenni a nyomornegyedekbe, beszélgetni, találkozni ezekkel az emberekkel, akik ott élnek, látni a lakási viszonyaikat, látni az egészségügyi helyzetüket, látni a teljesen reménytelennek kinéző sorsukat. Egy ilyen útnak az olyan személyes lecsapódása nagyon elgondolkoztatja az embert azon is, hogy ahogy mi Európában élünk, ahogy Magyarországon élünk, amilyen körülmények között zajlik a mindennapunk, amink van, ami után átsingózunk, ami miatt kétségbe esünk, amitől elromlik a kedvünk, hogy ha az ember egy ilyen kirándulást végez, akkor azért sok minden átértékelődik. Van az a régi mondás,
hogyha egy embert megmentünk, egy világot mentünk meg, egy egész világot mentünk meg. És hogy ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy egy csepp a tengerben, amit teszünk, és legtöbbször azért nem egyes embereket jelentenek ezek a projektek, hanem több embert is. De ha csak egyetlen embernek is sikerült valamiképpen visszaadni a reményt, az indulási lehetőséget, a növekedéshez, valahogy a hitben való megmaradáshoz, akkor az már megérte. Kenyában a nélkülözés, a vidéki régiók nélkülözése mellett már a keresztény üldözés, illetve az iszlamizmus is felütötte a fejét. Ezért fontos az, hogy együttműködjünk helyi keresztény közösségekkel, de ami nagyon fontos, és ezt mindig hangsúlyozni kell, hogy nem úgy, hogy a kedvezményezettek azok nem kizárólag a keresztény emberek. Tehát támogatást adunk egy olyan keresztény jószolgálati szervezetnek, amelyik például Nairobinak egy nyomor negyedében, egy szamjában menti meg az utca gyerekeket a szószoros értelmében, de akiken ők már segítenek, azok nem feltétlenül keresztények lehetnek, muzulmánok is, a szenvedésnek nincs ebben az esetben keresztlevele, hanem együtt fordulnak minden csoportból származó szükséget szenvedő emberhez. In Kenya, we have had certain major difficulties. One has been ethnicity and the planting of hatred between tribes or people of different ethnicity, and the wrong competition and the wrong grouping just because of ethnicity and not because of a rational reason of grouping for good cause. This attacks the central core of the Christian message of love of neighbor and without distinction or discrimination that I embrace, like Christ embraces everybody, rich or poor, of one particular tribe or clan or the other. That is what we are trying to deepen, and maybe is the biggest challenge, advocacy of justice and peace by bringing about the sense of openness across ethnicity.